a VGF szerkesztőségébe, és egy rendhagyó kis esemény fog most történni. Szemán Robi kollégánk rendelt az interneten egy szivattyút, és nagyon meglepődtünk már azon is, hogy meg tudta rendelni. És most pedig megérkezett Óstán ez a kis készülék, és úgy gondoltunk, hogy veletek együtt fogjuk kinyitni ezt a csomagot, és megnézni, hogy mi is érkezett valójában. Én most szeretném kibontani ezt, nyilván itt előttetek, hogy lássuk, hogy most a számlán ki van itt feladóként. A számla itt van benne, ez egy nagyon nagy érdekesség. Hát ez egy tatai cég. Ebben is egy magyar cégtől jött meg a számla. Egy magyar cégtől jött meg a számla, a visszaigazoláson már egy szlovák cég volt. Áfás számlát látunk, tehát rajta van rendesen a számla, számlaszám van. És mi a termék? Név? Grundfos UPS 2560-as kerintető szivattyú. És megérkezett egyébként, így látszólag, ezen már van márkajelzés is. Megjött a Grundfos szivattyúnk. Szerintem ezt elküldjük a Grundfosnak és állapítsák meg ők, mert hogyha ez tényleg egy Grundfos termék, akkor hát nem kéne, hogy ez már forgalomban legyen és tudjuk használni. Ha meg egy hamisítvány, amit egyértelműen nem tudunk ez alapján eldönteni, akkor ezt meg úgy mondom, hogy a Grundfos szakértői majd megállapítják. És rögtön be is mutatnám, hogy mik azok az árulkodó jelek, amik a két szivattyút hát úgymond elkülönítik egymástól. Amint a felirat vízszintesen van, úgy a kapcsoló dobozoknak a pozíciója már nem is stimmel. Ez talán az egyik legárulkodóbb jel. A másik, ha megnézzük a kapcsoló dobozoknak a színét, a Grundfosé színre fújt piros, az összes többi másolat az egy fekete dobozzal, kapcsoló dobozzal van ellátva. Amint a Grundfos weboldalán, a grundfos.hu-n rákeresünk ennek a terméknek a cikkszámára, rögtön kiírja, hogy ilyen termék nem létezik. Ha egy eredeti Grundfos szivattyút nézünk, annak legyen az gyakorlatilag bármilyen régi, az már egyértelműen kidobja a Grundfosnak a rendszere, és be lehet azonosítani. Itt az összes villamos paramétert, az összes hidraulikai paraméterét a szivattyúnak le lehet ellenőrizni. És szétszedtem a szivattyút, az eredeti Grundfos és a nem eredeti Grundfos. Rögtön látszott számomra az abban a pillanatban, hogy szétszedtem, hogy a nem eredeti termék az szinte szétesett, a tömítés kifordult a helyéről, míg az eredeti Grundfosnál ezt szétszedni gyakorlatilag így szabad kézzel nem lehet. Abban a pillanatban azonban, még ha áramtalanítva is volt ez a termék, a villanymotor telekerül vízzel, innentől kezdve ez használhatatlan, és a későbbi indítása is megfelelő szervizelés nélkül gyakorlatilag életveszélyes, hiszen áramütés következhet be. Kívül, itt a csomagolás, ugye meg lehet nézni, hogy nagyon rossz a minősége, itt van a fölragasztás, itt egy B energiaosztályú van, ami egyébként nem konzekvens. Itt, amit látunk, ami erősíti a hamisítás gyanút, az az, hogy nincs is rajta márkajelzés, és hát nagyon gagyin van gyakorlatilag előállítva ez a doboz. Összesítésben azt szűrném le, hogy ez az után gyártott Grundfos logóval és Grundfos névvel ellátott termék, ez bizony egy hamisítvány, ez nem Grundfos termék, ezt egyértelműen ki lehet jelenteni. Úgyhogy aki egy ilyen terméket vesz, azt sajnos becsapják, és ezzel a Grundfosnak is sérelmet okoznak, hiszen a mi brandünket rombolják, mert mi úgy gondoljuk, hogy egy olyan termékkel vagyunk jelen a piacon, ami minden igényt kielégít, illetve ezek a régiek mindent kielégítettek, ezek az újabb